Tudjátok, mi meglepő? Hogy az ördög óriási bakot lőtt. Azzal, hogy Jézust a keresztre feszítették. A legnagyobb bakot akkor lőtte. Azt várta, hogy végre Isten fiát megöli. És ekkor lőtte a legnagyobb bakot. Mert ezzel lett elvégezve a váltság, hogy mi itt álljunk és itt legyünk most. És ezt nem tudta Sátán, hogy a vérbe mi a titok. Nem tudta. Nem értette a megváltást. Ő azt akarta, hogy ő saját eszközeivel tönkretegye a messiást, de nem sikerült. Mert azzal, hogy őt megölte fizikálisan, Isten nem lehet megölni, kedveseim. Isten örök életű. És ő ezt kihagyta a kalkulációjából, hogy a vérnek ki kellett folynia, hogy elvégeztessék az áldozat, hogy meghajjon az Istennek a fia, mint ember, de örök élete van, mint Isten, és tökéletes áldozatot mutatott be, akkor, amikor a Sátán elkezdett röhögni, és akkor lőtte a legnagyobb bakot. Mert itt van a megváltás. És ez a titok. Amikor a Sátán azt mondja József a testvérein, amit ti rosszra gondoltatok fordítani, az Isten jóra gondolta fordítani. Amikor kidobnak egy munkahelyről, agyhálát érte. Amikor kirobnak a saját családodból, vagy elszakítanak téged, agyhálát. Mert bekerülhetsz egy olyan helyre, amit egyébként soha nem kerülnél be. Olyan helyre fogsz kerülni, amit egyébként soha nem kerülnél be. Adj hálát, mert van, akit ki kell dobni otthonról, hogy el tudjon jönni, hogy el tudjon szakadni a családjától, hogy be tudja tölteni az elhívását.